föl lehet bármikor hívni, e-mailt lehet írni, a Messengerbe lehet írni, valaki biztos, hogy fog rá válaszolni. Nem biztos, hogy a telefonra azt mindenkit visszahívok. A többire biztos, hogy fog válaszolni, vagy megjegyezzük, vagy megcsináljuk. Mert ez a fontos. Mert azt mondják, hogy az embert akarata ellenére nem lehet boldoggá tenni. Amit az emberek nem akarnak, azt nem lehet. És amit akarnak, nekünk azt kell csinálni. Nyilvánvalóan mindent nem lehet akarni, a lehetőségek mentén. Én azt gondolom, hogy az alapszabályunkat is rendbe kell rakni, mindent rendbe kell rakni a környékünkön, hogy úgy tudjunk működni, ahogy azt mi elképzeltük, mert ezek az elképzelések nem csak az én elképzelésem, azon sok embernek az elképzelése. Éppen fenyegetőztem ma itt az elnökségi tagoknak, a követvezetőknek, hogy nyári szabadságot ne vegyenek ki, mert azt gondolom, hogy július 9-e után Budapestre költözhetnek, mert több hetes munkánk van ahhoz, hogy mindenben döntést hozzunk. Hogy milyen alapszabályt készítünk, milyen új költségvetést készítünk, milyen új feladatokat tűzünk ki magunknak, a következő lépéseket, hiszen végig kell menni a VDSZ szolidaritáson, végig kell menni a Vastag Szakszervezetek Szövetségén. Én azt gondolom, hogy mind a három szervezetnek az a véleménye, hogy a Vastag Szakszervezetek Szövetségének egy korrekt, együttműködő, ezt az erőt kihasználó, hogy együtt vagyunk, szövetségnek kell lenni, és semmi több.